vagyok megint, nem kellett sokat várni, egy hete volt a legutóbbi videó, és most megint itt vagyok, mert haladnak a dolgok, mozgásban vannak a dolgok, és van mit mondanom, úgyhogy itt vagyok megint. Most jöttem be egyébként, mert kint voltam szerelni a gépézét, és meg volt az első beindítás, képzeljétek el. Na de hogy ide hogy jutottam el, ez nem volt könnyű, mert ez a motor ez valahogy olyan volt, hogy akármihez nyúltam, az nem volt jó. Tehát ez nem csak az, hogy le kellett festeni, mert ugye azt gondoltam, hogy mikor megvettem tavaly szeptemberben, hogy hát 3 flakon festékspré, aztán jól van, az kész, nem is kell sokkal többet foglalkozni vele, ehhez képest, hogyha követitek a videót, látjátok, hogy az egész motor le lett csupálva, tehát vázig lebontva a homokszórás, porfestés, a motorblokkot szét kellett szednem, itt a konyhába csináltam meg, újra festve az egész. Nem tudom elmondani nektek, hogy mennyit dolgoztam vele. Minden le lett galvanizálva, a legutolsó alátét, csavar, minden. De nem csak az optikával kellett foglalkozni, hanem műszakilag is voltak gondok, ugyanis amikor szétszedtem levettem a kuplungnak a fedelét, akkor láttam, hogy a kuplung kosár az így lóg. Tehát van egy ilyen játéka. És akkor kérdeztem a hozzáértőket, hogy fiúk, ez jó van, ez így, ennek kell így lógnia, és azt mondják, hogy nem semmiképpen, annak semmit nem szabadna lógnia. És ha az így lóg, akkor ez tök rossz nekem. És mondom, na hát, milyen meglepő, így már megint rossz nekem. Ezt nem is akarom elhinni, hogy nekem megint nem jött össze valamivel, megint nem a sima úton megyek. Hihetetlen. Na, szóval elkezdtem utána nézni a dolgoknak, és hát ez nem én vagyok az első világegyetemben, akinek a GPZ 550-essel ez a gond ez felmerül. Úgyhogy találtam olvasnivalót a neten, meg más motor típusoknál is hasonló megoldás van, ilyen gumicsillapítók vannak benne, ez ugye ugyanaz a funkciót csinálja, mint hogyha van az autóban láttatok már kuplungtárcsát, és a közepén annak is van ilyen csillapító, de ez hasonló feladata van, hogy a hajtásláncban levő különböző ilyen ütéseket, meg ilyesmiket ez így elnyelje, és ne a fogaskerék, meg a csapágyak, meg ilyenek kapják a pofonokat. Szóval, nagyon fontos volt, hogy meg legyen csinálva, annál is inkább, mert valaki mondta, hogy hát figyelj, hogyha az a gumi az ott szétmálik, akkor azok a kis gumidarabok, azok belekerülnek az olajba, és ott az olajkörbe, és akkor ott ki tudja, hogy mit csinálnak az olajba nekem. Jó van, hát oké, egy okkal több, hogy meg legyen csinálva. Na, túl sokat beszélek egy kuplungról, de hát nekem ez hetekig tartott a dolog. Úgyhogy 3 perces összefoglaló igaziból nem is olyan sok, hogy mi történt a kuplunggal, ugye szegecsel van összerakva a kosár, és szegecseket azt le kellett fúrni. Azt még itthon is meg tudtam csinálni a konyhába, a kis akus aldis kis fúrommal. Szépen lefúrtam szegecseket. Feltárult a dolognak a bele, lehetett látni, hogy igen, ott vannak azok a gumicsillapítók, és hogy mennyire hézagos, tehát hogy igaziból összeestek, összezsugorodott az egész. Hál' Isten nem esett szét, tehát nem volt semmi hiányzó, meg anyag, folytonossági gondok nem voltak, csak egyszerűen összeesett. És ezeket nem lehetett kapni gyáriba, mert a Kawasaki-nál a kuplung az egy cikkszámon van a kuplung kosár így kompletten, és azt így meg lehet rendelni, nem tudom, 140 000 forint a kuplung kosár. És úgy voltam, ha csak ezt kellett volna hozzá megvenni, akkor lehet, hogy rendeltem volna egyet, de ez nekem nem 140 000 forint, hanem 140 000 plusz. Tehát én nem is tudom elmondani, hogy mennyit költöttem idáig. Itt van egy nagy paks, amit most csak tetejét leemeltem, különböző ilyen számlák. Ezeket nem merem összeadni, amíg el nem készült a motor. Majd ha elkészült, össze fogom adni, és kijön egy végösszeg, hogy mennyibe volt nekem. Nem ez a lényeg, hanem hogy
nem engedhettem meg magamnak, hogy vegyek egy új kuplunkosarat, úgyhogy a B tervet választottam, és a felújítás mellett döntöttem. És hál' Isten találtam az eBay-en egy olyan eladót, aki ilyen csillapító gumikat árult. És nem is tudom, 45 font, vagy valami ilyesmi volt a set, vagy 50, nem tudom, 20-24 ezer forint, vagy ilyesmi. Így a 6 gumi. Meg kellett még hozzá 6 szegecs, tehát igazából ennyi volt az anyagköltsége a dolognak. De nem is az anyag volt itt a nagy dolog, hanem a munka, mert hiába fúrtam le a szegecseket, nem tudtam kiütni. Tehát van ez az alumínium öntvény kuplunkosár, és ebbe az acél szegecsek, hogy bele lettek a gyárba így ütve, bele zömültek úgy, hogy nem tudtam kiütni. Tehát hiába ütöttem én, semmi, meg sem mozdult. Melegítettem, mindent csináltam vele, semmi. Úgyhogy, hát hogy lehet kiszedni egy szegecset, ami nem jön ki? És gondoltam, hát nincs most megoldás, ki kell fúrni. Ki kell onnan fúrni. És olvasgattam utána a dolgoknak, meg volt, aki YouTube videót feltöltött, volt mit Suzuki-n, vagy nem tudom, csináltak ilyen dolgot, és az ember fogta, és kiütötte a szegecset. Na hát, de volt, aki írta, hogy nem jött ki a szegecs, és hát ki kell fúrni, nem kell teljes átmérőjét kifúrni a szegecsnek, ez egy 5 millis szegecs, hanem elég bele egy 4-es lukat belefúrni, és már ki fog jönni. Elmondom, ez lesz a megoldás, mert nem tudtam elképzelni olyan módszert, amivel olyan pontossággal lehetne belefúrni, hogy pont a szegecset fúrt ki, és semmivel se többet, vagy semmivel se kevesebbet semmelyik oldalon, és ez pont központos legyen. Abban se voltam biztos, hogy a szegecsnek a feje, ami látható, tehát ami a látható feje a szegecsnek, hogy ez pont központos a szegecsnek a testével. Ezzel a szárával, tehát nem vagyok benne biztos, hogy ez a hajszál pontos, és pontosan központos. Tehát hiába találom meg mondjuk a középpontját itt a fejnek, belefúrok, és a szegecs az mondjuk nem ott van. Meg hát hogyan tudok belefúrni egyáltalán egyenesen egy ilyen kis akus kézifúróval, úgyis segítséget kértem, és itt jön a képbe egy családtag, akinek egy komoly gépműhelye van. Tényleg nagyon sok gépe van, a nevüket se tudom, nekem igazából semmiféle ilyen fémipari vagy gépipari képzettségem nincsen. Egyszer még általános iskolában ilyen fakultatívan kalapácsot reszeltünk. Azt mondják a szakmunkás tanulók, hogy az első éves feladat minden ilyen fémipari iskolában, hogy kalapácsot reszelsz, és egy év minden héten egy napot mentünk, egy év alatt nem készült a kalapács. Nem ez a lényeg, eltértem a témától, tehát hol tartottam, hogy igen, hogy megkértem, hogy hát ha van ilyen oszlopos, vagy ilyen nem tudom, ilyen állványos fúrója, hát akkor legyen már kedves kifúrni nekem ezeket a szegecseket. És azt mondta, hogy neki jobb ötlete van ennél, mert nem is azzal a géppel kéne megcsinálni, hanem a maró géppel kéne, hogy annak a tokmányába befogsz egy fúrót, és az asztala annak ilyen forgatható. És ilyen adott fokonként lehet forgatni, és hogy ez milyen jó, mert egy szegecset fejet megtalálsz így központosan, és utána csak 60 fokot kell fordítani, és akkor így mindegyik megvan tökéletesen. És így is lett. Úgyhogy odáig mentünk, hogy 4-essel belefúrtunk az 5-ös szegecsbe, és az még ugye egész központos lett, nem teljesen, mert itt látható például, lesz itt éles a kép, de hogy ott például látható, hogy ott elfogyott az anyag, mert volt, ahol kilukadt, nyilván akkor ott a másik oldalon vastagabb, de ez nem tudom, 10 milliméter eltérések, teljesen mindegy, de onnantól, hogy a 4-es luk benne volt, már ki lehetett ütni könnyedén a szegecset az öntvényből. Ez úgy tűnik, mint a középen lenne. Ez tökéletes. Jó, és akkor most mi? Átküldünk egy 5-ös? 4 felest? 4-es? Átküldhetünk most. Jó, és akkor lehet, csinálhatom? Ezen más dolgom nincs, mint ez, igaz? Ezen más dolgom nincs, mint ezt tekerni.
viszi. Semmi ellenállást nem érzek ezen a tekerőn. Nem tudom, hát valamelyik, nem tudom. Nem érzem, hogy gyorsan csinálom, vagy nem. Tehát, hogy ez sok lenne. Majd amikor a központszírat kidolgoztam, akkor már egy kicsit. Aha. Most érzem, hogy picit létett. Csak nem, nincs visszajelzés róla, hogy esetleg túlnyomom. Tehát akkor 60 fok, igaz? 60 fok, azt honnan tudod? Hát én. Jó, ott van egy skála, aha. 20, 30, 40, 50. 60 fok. Pont? Hát pont, hát annyi. Aha, és ez akkor beakad itt. És nem alul ki kell jönnie. Aha. Látod, egy kicsit elmegy? Látod, elviszi? Aha. El. Aha, nézd, megindult. Megindul. Oda nézz. Jó. Tehát, ez meleg. Igen, most köszönöm. Ez. Aha. Jó, kijött. Ott van benne, nem? Itt van. És ez nem is ment félre, nézd, ennek meg van körbe a húsa. Tehát akkor ez igaz volt, amit mondtak, hogy elég csak közepét kifúrni, és elveszíti azt az ömülést. Igen, és mivel fogod ki a között? Na hát ez az. Hát ez az. Hát fúró, hogy érted? Hát ahogy most csináltuk. Feladat teljesítve. Ez volt a cél. A szegecsek egy néhány, és innen meg szépen kijött mind. Nagyon jó. Úgyhogy ez is megvolt. A következő lépés, hogy kellett új szegecs. És sehol nem kaptam, sehol. Ugye nekem olyan kellett, ami ötös, acél, tömör és lapos fejű. Most voltak, akik azt javasolták, hogy amikor összerakják ezt a kuplunkosarat, akkor nem szegecset használtak, hanem az ötös furatba egy M6-os menetet metszettek, ugye az M6-os menetnek 5 milli a magátmérője, és hogy ez könnyen bele lehet oda metszeni. Menetmetszőm is van, hál' Istennek, úgyhogy ezt meg tudtam volna csinálni, és akkor valami lapos fejű csavart tesznek bele ott a szegecs helyett, valami Loctite nem tudom hányassal beragasztják, és akkor az jó. És én úgy voltam vele, hogy tényleg nem rossz ötlet, de ezt a gyárban valamiért úgy ítélte, ők is megcsinálták volna így, a japánok, de ők úgy döntöttek, hogy szegecselni fognak, és ki vagyok én, hogy én ezt felülbíráljam, tehát hogy úgy voltam vele, hogyha ezt ők úgy döntöttek, hogy itt a szegecselés a jó megoldás, akkor én szegecselni akarom. És nem lehetett kapni szegecset, úgyhogy hál' Istennek az eBay-en találtam egy kínai eladótól, aki árult szegecset, különböző csomagba, egy 10-es csomagot rendeltem, a leghosszabbat, ami 4 milli volt, abból vágnom kellett. Mindegy, 2 hét alatt megjött a lapos fejű, tömör acél szegecsem. Na hát, megjöttek a szegecsek, és már csak ez volt, ami hiányzott, ugyanis ezek a gumik már hetekkel ezelőtt megjöttek. Nézzük, mi van a zacskóban. Ugye itt lehet látni, ez volt a gond az egésszel, hogy ezek a gumi csillapítók, hát ugye így összezsugorodnak, és meg is keményednek. Tehát itt lehet látni, itt vannak itt egy régi és itt egy új. Lehet látni, hogy mennyivel kisebb lett, de nem csak ugye kisebb, hanem talán lehet hallani, hogy kőkemény, amíg ugye az újak puhábbak. Na tehát a lényeg, hogy
ezeket kell föltenni. Egyféleképpen megy föl. Lehet, hogy be kéne kenni valamivel? Csak így szárazon? Én nem is tudom. Sose csináltam még ilyet. És van még valami, amit nem csináltam soha. Soha életemben nem szegecseltem. Úgy nekem ez lesz az első. Hogy van? Itt vannak ezek a csapok. Akkor ez így. És olyan nagy, hogy nem megy fel. Lehet, hogy mégis be kéne kennem valamivel. Nem. Jó, és akkor volt itt ilyen csillapítóból, vagy mi ez a ilyen távtartó, ami az egészet így megfeszíti. Ebből 3. És akkor jön a fedőlap. Látható, hogy megkopott. És mivel ezek a rugók ezt így eltartják innen, ezért ezt így közvetlenül nem tudom megszegecselni. Össze kéne húzatnom valamivel, mondjuk egy csavart kéne találnom, vagy egy 2-t legalább, vagy 3-at. Na hát én nem is tudom, hogy legyen. Hát így nyilván megint a konyhába csinálom, ahol máshol. Van 2 kalapácsom, és 10 szegecsem. Összesen 6 kell, tehát van 4 tartalék. Ugye le kellett vágnom belőle, mert ez volt az eredeti hosszúsága. Én még soha életemben nem szegecseltem. Azt mondták, hogy el kell kezdeni egy kis kalapáccsal, így, ezt a hangot utánozták így, hogy így kalapálni, de hogy alá kell támasztani. Nincs satum, vagy üllőm, vagy ilyenek. Kell egy műhely. De az van, hogyha ezt én befejezem, én még egyszer ilyennek nem állok neki. Úgyhogy nem kell műhely. Na hát ilyen lett. Megmondom őszintén, hogy nem tudom, hogy kéne kinéznie, mert túl nagy tapasztalatom nincsen vele. De nem lötyög. Szépen felgombásodott. Így van húsa. Vagy hogy mondjam. Lehet, hogy még kalapálhatnék rajta, nem tudom. Így néz ki belül. És akkor ez kész is van, tehát ez benne vannak az új gumik. Remélem nem felejtettem ki egyet se. És így már föl lehetett tenni a kuplungot, hála Istennek, és nem csak a kuplungot, hanem a kuplungnak a fedelét is fel tudtam tenni, ami lezárta így az olajnyomásnak az útját a szabadba, és bent tartotta a motorba, úgyhogy meg tudtam nézni, hogy a vezérműtengelyekhez feljön az olaj. És az anya, ez itt egy oldalon, ott meg van nyomva. Tehát ez ilyen módon lesz önzáró, és azt írja a felhasználói, vagy javítási útmutató, hogy ezt ha levettük, akkor ebből újat kell föltenni, úgyhogy itt van egy vadonatúj gyári anya, úgyhogy régit nem fogom visszatenni. Le kell húznom nyomatékra, de majd csak akkor tudom, hogyha fönt van a lánc, és le tudom fogni fékkel a blokkot, akkor meg tudom húzni, mert ugye a másik oldalon a főtengelyen levő nagy nyomatékú csavart úgy húztam meg, hogy még nem volt fönn a henger, és a hajtókaron átdugtam egy ilyen vasat, nagy
ahogy a javítási útmutatóban láttam, de most ehhez már túl késő, mert most már ezt nem tudom megcsinálni, úgyhogy a másik oldalról kell lefogni a lánckerék oldalról, úgyhogy ma megjött az új lánc a postával, úgyhogy mindjárt föl is rakom, és akkor szépen fékkel meg tudom fogni. Jó, benn van hatodikban. Ja. Egy olyan felváltva, így, még egy, na, így, ez meg is van, és akkor jön a teteje. Oké, itt van a kiemelő szerkezet, ugye egy csapágy, meg egy ilyen rúd, ez ide be, ebből a Kawasaki kuplunkból legalább 3 féle van, de lehet, hogy több, de én 3-at tudok, ebből 2 fő fajta van, az egyik, amelyiknek a kuplunk bovden a túloldalra megy, és egy ilyen pálcával belülről nyomja ki, mint a Simpsonnál, kb. Ugyanúgy, tehát hogy ebbe a tengelynek a belsejében megy egy ilyen pálca, és a túloldalon van egy ilyen kar, az megtolja a pálcát, az meg kinyomja a kuplungot. Meg van az újabb fajta, ami az enyém is, hogy nincs ez a pálca, hanem ebbe a kuplungnak a fedelébe van benne egy ilyen villa, ami majd ide jön, és az, ahogy behúzom a kuplungot, ezt kihúzza ezt a dolgot, és akkor ez a rugó ellenében elengedi a lamellákat. Így. És hogy ez hogy működik pontosan, tehát így ide jönnek, ez is ugyanaz megy vissza, amit kivettem belőle. Látszik, hogy a színjelölés az ilyen sárga, mert ugye ezeket így osztályozzák, hogy mind egyforma legyen, mert ha nem egyenletes a nyomás a kuplung lamellákon, akkor dobálni fog, meg ilyenek. Meg lehet különböző keménységű rugókat venni, attól függően, hogy milyen célból, tehát még aki föltuningol és verseny célokra használja, az nyilván erősebbet fog venni belőle, meg ilyenek. Én nem is néztem utána, hogy ez a sárga, ez mit jelent. Pontosan ugyanaz megy bele, ami volt. Jó, tehát 8,8 Newtonméter. Hát ez nem túl sok. És átlóba húzom meg, gondolom, hogy így kell. Hát ez tényleg nem sok. Ennyi. Tehát, hogy be kéne. Ennyi. Hát ez semmi. Tényleg ennyi. Hivatásos kollégák ezt folyamatosan gyakorlatilag a 11. évemet taposom most. Fönt van a blokknak a lánc oldali fedele. Föltettem a láncot is, a fedelet, föltettem a kuplungot, a fedelét, ugye, amiben a kiemelő mechanizmus van, be van kötve a bovden, be van olajozva, látszik még ott csöpög is ki, hogy lehet jó bovdent olajozni, az egy másik videómban volt benne, nézd meg azt is, ahol a vulkánt beüzemeltem. És egy nagyon fontos dolog, amiért nem húzunk egyből csutkagászt, hogy beindul a motor, mert mikor beindul, még el kell tenni egy kis időnek, amíg az olaj ide feljön. És azért nem tettem föl a szelepfedelet, mert mindenképp látni szerettem volna, hogy nekem feljönne az olaj, vagy valami esetleg az összerakásnál el lett baltázva, vagy ilyesmi. Úgyhogy mindenképp kíváncsi voltam. Most az előbb már forgattam, úgyhogy tocsog itt olajban minden, de megmutatom, hogy kell ennek kinéznie. Eltelik egy kis idő, akkor lehet látni ott a csapágynál, hogy vastagon folyik az olaj. Ott is.
Na hát ennyi, így álltam a dolgokkal, és a következő lépés, ami az indításhoz kellett, az a karbikat kellett föltenni és megcsinálni. Ezeknek a lépéseit nem videóztam le lépésenként, erről vannak nagyon jó videók a magyarul a YouTube-on, hogy pont ugyanezt a GPZ 550-es hogy lehet jól megcsinálni, teljesen fölösleges nekem újból megcsinálnom ugyanazt a videót, ami már fönt van. Úgyhogy ezeket átugrottam, és a következő epizódban a beindítás lesz majd a téma, mert ez következik. Úgyhogy hamarosan, talán az első éves szülinapra, ami szeptember 8, lehet, hogy már lesz egy működőképes motorom. Még az első féket kell megcsinálnom, mert az még kell 2 féktárcsát vennem. És igaziból mi kell még? 2 visszapillantó, meg 2 első index kell hozzá, és ülést át kell húzatnom. Úristen, nem is kezdek ezen gondolkodni, mert lehet, hogy ilyen hosszú listára jutok. Mindegy, ennyi volt a mostani rész, a kuplunkaland, és a következő részben a beindítás lesz, amit már kaptatok egy kis ízelítőt, úgyhogy addig kérem a türelmeteket, és sziasztok, találkozunk legközelebb.